kóstoljuk meg ezt az ázsiai hype-ot, amikor is meg kell hámozni a gumicukrot. Elvileg többféle ízesítésű van, pingvin, teknős, illetve delfin alakban, úgyhogy ezt még nem nagyon értem, hogy fog kinézni, de megnézzük. Így néznek ki. Nagyon izgatott vagyok, mert még ilyet élőben tényleg nem láttam, de rengeteg videóban. És hát ez egy áttetsző kocka, de valahogy mégsem látom, hogy mi van benne, és nem nagyon értem, hogy ezt hogy kéne. Ha, így, és akkor kijön a belseje, ami egy pingvin, nagyon cuki. Ez nem is gumicukor, az inkább ilyen zselé. Nagyon jó. Azt hittem, hogy nagyon műíze lesz, de finom. Nem gyümölcsös. És a külseje. Az már gumicukor. Én nekem nagyon tetszik, szerintem egy aranyos ötlet. Persze elvileg kicsit felesleges, de hát most néha kell a hülyeség is. Ti egyébként megkóstolnátok, és melyik állatra lennétek a legkíváncsibb?